Kedves gyülekezet, ezen a délelőttön remélem, hogy jól tudom, hozzám úgy érkezett a beosztás, hogy úrvacsora előkészítő ige hirdetést kell tartanom. Jövő héten úrvacsora lesz nálatok a siófoki gyülekezetben, ugye jól tudom? Ezen a délelőttön szeretném, hogyha erre az úrvacsorai alkalomra készülnénk lélekben. A korintusi első levélből szeretném az alapigénket felolvasni, az úrvacsora igéit és az azt követő gondolatait Pál apostolnak. Korintusi első levél 11. fejezetéből olvasnom a 23. verstől kezdődően ez igét. Mert én az Úrtól vettem, amit néktek előtökbe is adtam, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, amelyen elárultatott, vette a kenyeret, és hálát adva megtörte, és ezt mondotta, vegyétek, egyétek, ez az én testem, ti érettetek, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen a pohárt is vette, miután vacsorált volna, ezt mondván, e pohárom az új szövetség az én vérem által, ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Mert valamennyiszer eszitek-e kenyeret, és isszátok-e pohárt, az Úrnak halálát hirdessétek, amíg eljövend. Azért, aki méltatlanul eszi a kenyeret, vagy issza az Úrnak poharát, vétkezik az Úr teste és vére ellen. Próbálja meg azért az ember magát, és úgy egyék abból a kenyérből, és úgy igyék abból a pohárból. Mert aki méltatlanul eszik és iszik, ítéletet eszik és iszik magának, mivel hogy nem becsüli meg az Úrnak testét. Ezért van ti közöttetek sok erőtlen és beteg, és alusznak sokan. Mert ha mi ítélnénk magunkat, nem ítéltetnénk el. Amikor pedig ítéltetünk, az Úrtól tanítatunk, hogy a világgal együtt el ne kárhoztassunk. Most csak ezt a szakaszt szerettem volna felolvasni, kiragadva a korintusi levélből, ahol amely gyülekezetben volt egy konkrét probléma is az úrvacsora kapcsán. De úgy gondolom, hogy egy olyan szakasz volt ez, amely általánosítható és mindannyiunk számára útmutatás lehet. A kérdés, amit szeretnék először fölvetni, és gondolkozzunk róla, hogy mi is az úrvacsorának a jelentősége a hitéletünkben? Mi a jelentősége annak, hogy időről időre rendszeresen és gyakran megemlékezzünk Krisztus áldozatáról, lássuk magunk előtt a Krisztusnak a testélételét, földi életét, győzelmét, és lássunk magunk előtt az ő helyettes áldozatát, az értünk való szenvedését, az értünk kiontott vért, a bűnbocsánatnak a bizonyosságát. Én úgy gondolom, hogy érdemes azt tudatosítani magunkban, hogy az Istennel való járásnak, az Istennel való életnek az alapvető motivációja, ami előre viszi a mi életünket, ami növekedést ad az életben, ami munkálja bennünk a lelkesedést, munkálja bennünk az engedelmességet, az a hála és a szeretet. A jelentősége az úrvacsorának az én számomra abban van, hogy az Isten újra és újra fel akarja gyújtani bennünk, meg akarja újítani bennünk a szeretetet, meg akarja újítani bennünk az odaszánást, a készséget, a lelkesedést, a ragaszkodást az ő lényéhez. És ez számomra a legfontosabb üzenete az úrvacsorának. Az Isten nem azért állítja elénk, hogy mi szomorkodjunk. Nem azért állítja elénk, hogy elkeseredjünk. Nem egyszerűen azért állítja elénk, hogy a mi bűneinkről emlékezzünk meg. A lelki felkészüléshez ez hozzá tartozik, hogy szembesüljünk. De magának az úrvacsorának az üzenetét én egy ószövetségi bibliaverssel a Zsoltárok könyvéből úgy tudnám összefoglalni, erőről erőre jutnak, míg megjelennek az Isten előtt a Sionon. Mert az a belső készség, ami bennünk van, azt a belső készséget, az Isten irántunk való mélységes szeretetet tudja bennünk kiváltani. És én hiszem azt, hogy nem kell, hogy törvényszerű legyen az, hogy az első szeretetet elhagyjuk. És nem kell, hogy törvényszerű legyen az, hogy megmaradjunk
a langyosságban, a közömbösségben, hogy fásultá váljon a hitéletünk, de ahhoz, hogy ez ne legyen törvényszerű, ahhoz, hogy ez ne kelljen így maradjon az életünkben, ahhoz arra van szükségünk, hogy újra és újra olyan módon érintsen meg minket az Isten szeretete, hogy az a lelkünk legmélyéig megrázzon és elindítson és átformáljon minket. Mondhatnám így is, hogy egy képpel élve, hogy a mi életünk nagyon nagy mértékben hasonlít a Liszt gyurmához. Nem tudom, biztos szoktatok Liszt gyurmázni gyerekekkel, vagy Liszt gyurmáztatok fiatalabb korotokban. Gondoljuk végig egy kicsit ezt a képet. Amikor elkészül a Liszt gyurma, akkor nagyon jól formálható, alakítható. Aztán, hogyha azt félrerakjuk, és már nem gyúrjuk tovább, akkor mi történik? Elkezd megkeményedni. De hogyan kezd el megkeményedni? Kívülről befele. Tehát a külső része elkezd kérgesedni, kérgesedik, és hogyha sokáig nem nyúlnak hozzá, és sokáig nem gyúrják át, nem nedvesítik be, akkor végül olyan keményé válhat, hogy teljesen megkeményedett, és hát nem tudom, mit lehet vele csinálni. Gyakorlatilag akkor már nem sok mindent, de az aztán már törni is tud. Az Isten pedig azt szeretné, hogy a mi szívünk formálható maradjon az ő számára. És ahogyan elindultunk a hitéletben, és amikor először átéreztük az Isten szeretetét, amikor először egészen személyesen megérintett minket az Isten irgalma és kegyelme, akkor bennünk egy olyan lelkület született meg, hogy az Isten bármit mondhat. Hogy az Isten uralkodhat valóban az életünk felett, mert készek vagyunk mindent átadni neki, készek vagyunk mindent alárendelni, mert jó vele lenni, mert örömteli dolog vele lenni. Ez a keresztény életútnak a lényege, enélkül nem lehet örömből engedelmeskedni, örömmel járni ő vele, örülni a vele való közösségnek, vágyni a vele való közösség után. Ez a veleje a kereszténységnek. Nem az a veleje, hogy itt vagyunk és részt veszünk az Isten tiszteleten. Az valahol egy külső megnyilatkozás, ahol jelen lehetünk úgy is, hogy van tartalma, meg jelen lehetünk úgy is, hogy kiüresedett szokássá vált az életünkben. Az Isten bennünket keres, az Isten szeretne velünk élő kapcsolatban lenni. Szeretné, hogyha növekednénk az ő vele való közösségben, a megismerésében, a szeretetében. Hogyha ezt a szakaszt megnézzük, akkor negatív megfogalmazásban, de benne van mindaz, hogy mit kaphatunk az úrvacsorától. Mert amikor nem tölti be az úrvacsora az életünkben a szerepét, az Istentől rendelt szerepét, akkor elmondhatjuk azt, hogy ezért van ti közöttetek sok erőtlen és beteg, és alusznak sokan. Fordítsuk meg. Ha betölti az úrvacsora a szerepét az életünkben, akkor lesz közöttetek sok erős, egészséges lelki életű, éber, vigyázó, hűséges ember. Az Isten ezért adja az úrvacsorát. És én nagyon szeretem, és nagyon sokszor fel is idézem úrvacsorai alkalmakon a Jézus élete könyvnek azt a gondolatát, hogy amikor az úrvacsorai jegyeket kiosztjuk, amikor magunkhoz vesszük a kenyeret, magunkhoz vesszük a mustot, Krisztus értünk kiontott vérét ábrázoló mustot, akkor ez ne szomorú jellegű szertartás legyen. Nem azért vagyunk együtt, hogy a múltra emlékezzünk. Nem azért vagyunk együtt, hogy felidézzük a hibákat, a gyengeségeket, vagy az egymás közötti nézeteltérést. Hanem azért vagyunk együtt, hogy megragadjuk azt az üzenetét az Istennek, hogy velünk az Isten. Hogy valahogy a szívünk legmélyében erősödjen, erősödjön az a bizonyosság, hogy az Isten szeret bennünket, hogy az Isten ragaszkodik hozzánk, és a mi életünk erejének a forrása az Istenben van. Nem magunknak kell magunkat átváltoztatni. Nem a magunk képessége szerint kell győzni a bűneink fölött, és valamiféle jellemet fejleszteni, hanem ez mind az Istennel való közösségből származik,
az Isten teremtő hatalma adja az új szívet, az Isten teremtő hatalma biztosítja az engedelmes élethez szükséges erőt. Erre próbál emlékeztetni az Isten, hogy ember, élned kell, enned kell az én testemet, innod kell az én véremet, gondolkoznod kell rólam, velem kell élni az életedet ahhoz, hogy győzelmes életet élhess. És én kész vagyok veled közösséget vállalni. Én azért adtam az életemet, azért hoztam áldozatot érted, hogy neked segíthessek, hogy veled lehessek. Mert hogy ez az üzenete a Bibliának, velünk az Isten. Bár úrvacsorán szoktam megosztani, de megosztanám veletek is ezt a gondolatot még a bevezető között. Nyár eleje fele a Jézus élete könyvet elkezdtem egy bizonyos szempontból olvasni, inkább úgy mondom, hogy keresni benne. Ez pedig a hatalom szóra kerestem rá. És néztem, hogy mit ír a hatalomról. Nyilván nem egy idézet szól Sátán hatalmáról, de ami engem igazán érdekelt, az az Isten hatalmáról mit ír. Ajánlom nektek is ezt a technika segítségével kihasználni és keresni benne. És egy nagyon szívet megindító gondolattal találkoztam benne. Azt írja a Jézus élete könyvben egy helyen, hogy az Isten megállapította a hatalom minden forrását. Megállapította a hatalom minden forrását, utána odafordult Jézushoz, és azt mondta Jézusnak, hogy mindez az emberé. Mindez az emberé, győzd meg arról, hogy szeretem őket. Győzd meg arról, hogy szeretem őket. Ez a nagy küzdelem, amely zajlik a mi életünkben, hogy eljutunk oda, hogy megragadja a szívünket az Istennek az az üzenete, hogy megajándékozott minket mindennel, ami az Istenfélő élethez kell a Jézus Krisztusban, mindent a rendelkezésünkre bocsátott, megnyitott Krisztus által, és Krisztus pedig azt szeretné, hogyha a szívünkből minden távolságtartás, minden bizalmatlanság, minden Isten elöli menekülés kioldódna, eltűnne, és a vele való közösség öröme, békessége, szeretete hatná át az életünket. És az Isten ezt szeretné újra és újra helyreállítani az úrvacsorában, hogy az a bizonyos megkérgesedett külső, ami a bűnnel való érintkezésben, a hétköznapi küzdelmekben elkezd kívülről megkeményedni. Nem szívünk szerint akarunk mi rosszak lenni. Nem szívünk szerint akarunk mi kemények lenni egymással, szeretetlenek lenni. Csak az életnek a gondjai, terhei, problémái hatnak ránk is, és formálnak bennünket, és keményítenek bennünket. De az Isten azt szeretné, hogy megérintsen minket, és újra formálhatóvá tenni, újra helyreállítani a vele való közösséget. Mikor tudja betölteni ezt a szerepét az úrvacsora az életünkben? De nagyon világos ebben a szakaszban, hogy ennek van egy lelki előfeltétele. Mert bár elmondhatjuk azt, hogy minden egyes falat kenyér, amit megeszünk, azt Krisztus áldozatával vásároltuk meg. Elmondhatjuk, hogy minden csepp víz, amit megihatunk, azt Krisztus kiontott vérével vásároltuk meg, és minden egyes étkezésünknél ott van az úrvacsora gondolata is, mert nincsen semmink Krisztus nélkül. Nincsen egyetlen lélegzetvételünk, nincsen egyetlen örömünk Krisztus áldozata nélkül, mert mindent annak köszönhetünk, hogy ő fölvette magára a mi bűneink terhét. Mindent annak köszönhetünk, hogy ő a helyünkbe lépett, helyettesünk élet és megváltott minket. Mégis azt mondja, hogy ahhoz, hogy az úrvacsora betöltse ezt a rendeltetését, és újult erőt, újult lelkesedést, újult, megújult szeretetet adjon a szívünkbe, ahhoz arra van szükség, hogy megkülönböztessük ezt az alkalmat. Arra van szükség, hogy külön készüljünk erre az alkalomra, így mondja az apostol, hogy próbálja meg azért az ember magát, és úgy egyék abból a kenyérből, és úgy igyon abból a pohárból. Ez a lelki előkészület, amit Pál apostol tanít, hogy akkor töltheti be az úrvacsora szerepét, hogyha felkészülten, hogyha lelkileg felkészülten jövünk, hogy megragadjuk az Isten üzenetét.
hogy megkülönböztessük ezt az alkalmat minden mástól, és készüljünk erre azzal, hogy megvizsgáljuk magunkat, hogy megpróbáljuk magunkat. Én szeretném kihangsúlyozni ennél a gondolatnál azt, hogy van egy csodálatos előkészülete az úrvacsorának, a lábmosás, ahol az Isten arról szeretne biztosítani bennünket, hogy ő ma is kész megbocsátani nekünk, hogy számára nem megalázó újra megérinteni a mi gyengeségeinket és elvenni tőlünk, hanem hadd mondjam így, az a megalázó, ha mi ezt nem engedjük meg neki. Mert úgy szeretné, hogy álljunk az úrvacsora jegyeinél, hogy azok a jegyek tényleg nem vádként szólnak ellenünk. Nem azt mondják, hogy ember, látod, hogy mibe került a te megváltásod? Ez igaz lenne. Nem azt mondja, hogy ember, lásd meg, áldozatot kellett hozni a te bűneid miatt. Ez is igaz lenne. De az úrvacsora jegyei arról biztosítanak, hogy az Isten annyira szeret, hogy kész volt a legtöbbet, a legnagyobbat odaadni értünk, az ő egyszülött fiát, és ennél többet és ennél nagyobbat nem adhatott, mert a halálnál is erősebb ragaszkodással szeret. Bár bűngyűlölő, és bár a bűnnel nem vállal közösséget, de ő arra vágyik, hogy teljes közösségben legyen velünk. És amikor arra kér, hogy vizsgáljuk meg magunkat, és így készüljünk az úrvacsorára, ezt nem azért teszi, hogy megalázzon minket, nem azért teszi, hogy bűntudatot ébresszen bennünk, hanem azért teszi, hogy azt, ami ott van a mi lelkünkben útban, ami akadályozza a teljes közösség kialakulását, azt félretehessük, azt elvehesse tőlünk, és megtisztíthasson bennünket. Mit jelent önmagunkat megvizsgálni? Ezt a kérdést szeretném én leginkább felvetni. Mert a készülésnek a lényege ez, hogy mindenki egyénileg készül az úrvacsorára, önmagát megvizsgálva. És egy gondolatot megint, még mielőtt belemennék, hadd álljak meg, és hadd hangsúlyozzak ki. Kedves testvéreim, én sokszor látom azt, hogy testvérek vannak, akik távol maradnak az úrvacsorától. Jelen vannak, de nem vesznek. Vagy el sem jönnek. Én úgy gondolom, hogy az Isten azt üzeni nekünk, hogy nekünk szükségünk van. Szükségünk van az ő kegyelmére, szükségünk van az ő segítségére, szükségünk van arra, hogy megragadjuk hittel. Amit most elmondok, nem azért mondom el, hogy a jövő héten ne merjetek úrvacsorát venni, hanem azzal a vággyal mondom el, hogy a jövő héten úgy tudjatok úrvacsorát venni, hogy az úrvacsora be tudja tölteni a rendeltetését, az Isten szerinti rendeltetését az életetekben. Hogy ne az legyen, hogy megkeményítőleg hat ránk, mert a bűneinkkel együtt próbáljuk összeegyeztetni a Krisztusba vetett hitünket. A kegyelem nem arra szolgál, hogy a bűneinknek menlevelet adjon. Az Isten kegyelme arra szolgál, hogy vele közösségbe kerülve megtisztulhassunk, hogy az ő hatalma megtisztítsa a szívünket. Amit elmondok, azt nem azért mondom el, hogy ne éljünk ezzel a segítséggel, hanem azért, hogy tudjunk vele élni, és hogy jól tudjunk vele élni. Lapozzuk fel, és olvassuk el a Galata levél 6. fejezet 4. versét, ahol a következőt olvashatjuk. Minden ember pedig az ő maga cselekedetét vizsgálja meg, és akkor csak is önmagára nézve lesz dicsekedése, és nem másra nézve, mert ki a maga terhét hordozza. Galata levél 6. fejezet 4. és 5. verse. Tehát amikor azt mondja Pál apostol, hogy próbálja meg azért az ember magát, és úgy egyék abból a kenyérből, és úgy igyon abból a pohárból, akkor az első dolog, amit szeretnék kihangsúlyozni, hogy az embernek önmagát kell megpróbálnia. Vagy ahogy a Galata levél fogalmazott, mindenki a maga cselekedetét vizsgálja meg, és ne a másikét. Sajnos nagyon nagy hajlamunk van benne, valahol ez is a bűn torzításának a következménye, hogy hajlamosak vagyunk a másik hibáit jobban látni, mint a sajátunkét. Élesebben észre tudjuk venni a másiknak a hibáját, mint amilyen élesen a saját hiányosságunkat, gyengeségünket látjuk.
Az első, amit szeretnék hangsúlyozni, hogy a Biblia azt mondja, hogy nekünk az a felelősségünk egyénenként, hogy magunkat vizsgáljuk meg. Az elsődleges felelősségünk, hogy a saját életünkön végig tekintve, önmagunkba nézve, a tükörbe belenézve, ne a másik gyengeségét lássam. Tudjátok, van egy olyan lelki hatásmechanizmus, hogy amikor én a másik hibáit látom, akkor a magaméről el tudok felejtkezni. Akkor mintegy menteni tudom magamat. Nem egyszer előfordul, hogy valakit megkeres egy testvére, elmondja, hogy testvérem, ebben és ebben rosszul cselekedtél. És a reakció az, hogy hát te beszélsz, te meg itt, meg itt, meg ott, meg amott, és egyébként is. Te ne szólj nekem semmit. Mert a legjobb védekezés a támadás, a legjobb védekezési módszer a hárítás, hogy a másik hibáját nézem, a másik cselekedeteit nézem. Az ige azt hangsúlyozza, mindenki magát vizsgálja meg. Mit is jelent az, hogy magamat megvizsgáljam? Ahogy láttuk itt, a Galata levélben az apostol a cselekedetekre irányítja a figyelmet. Vizsgáljad meg a cselekedeteidet. Én az első rétegnek, az első szintre két gondolatot fogalmaztam meg. Vizsgálja meg a cselekedeteimet, és vizsgálja meg a szavaimat. Ez az, amit a külvilág lát, amivel érintkezem, ami megnyilatkozik az én részemről. Ez az első szűrő. Amit tettem önmagában, jó volt-e? Építő volt-e az, amit tettem, vagy romboló volt? Amit szóltam, az javára volt-e a másiknak, vagy nem? Sokszor már ezen a szinten is nehéz önmagunkkal szembenézni. Mert valami olyan belső önvédelmi rendszer dolgozik bennünk, amelyik azt mondja, hogy amit én teszek, az tökéletes. És valahogy el kell oda jutnunk, hogy meg tudjuk kérdőjelezni. Biztos, hogy jól tettem? A felkészülés jegyében ajánlok egy fejezetet, egy részletet az Evangélium Szolgái című könyvből. Az a címe, hogy Önvizsgálat. És ebben van egy számomra megrázó mondat. Azt mondja, hogy egyesek nem akarnak a dolgok mélyére nézni, nehogy meglássák saját szívük romlottságát, romlását. Szándékosan tudatlanságban maradnak vétkeik felől. De ez csak az első szint. Cselekedetek és szavak. Az isteni szeretet fényében, az isteni cselekvés fényében, amit tettem, az most segített, vagy rombolt? Építő volt, vagy romboló volt? Jól tettem, vagy rosszul tettem? Ezt megkérdezni az Istentől, ezen gondolkozni, ezen megállni. Van azonban egy második szint is. Minden szavunk mögött, minden cselekedetünk mögött ott állnak gondolatok, ott állnak érzelmek, ott állnak indítékok. És ez a második szint, amit megint csak magunknak kell föltenni, és magunknak kell megvizsgálni, hogy egy-egy cselekedet mögött valójában mi húzódott meg az életemben? Mi az a mélyebb dolog, ami ott van a lelkemben? Miért is tettem azt, amit tettem? Mi vezérelt engem közben? Milyen gondolat volt bennem? Milyen érzés volt bennem? És ez a kettő együtt milyen szándékot hozott létre? Milyen indíték vezérelt engem? Ja, azért izgalmas ez a kérdés, mert két szempontból is izgalmas. Az egyik, hogy lehet egy olyan helyzet, ahol a cselekedet szintje jó volt. Amit tettem, az helyes volt, az jó volt. De ha mögé nézek, akkor lehet, hogy mégis van mit megbánnom benne. Mert amilyen indítékkal tettem, abban már lehet, hogy találok valami hibát. Hadd olvassak fel egy részletet ebből a fejezetből. Sokan látják és érzik, hogy hiányt szenvednek, mégis tudatlanok a befolyás felől, amely belőlük árad.
Tudatában vannak cselekedeteiknek, de hagyják, hogy ezek elfelejtődjenek, ezért nem is változnak meg. Ugye ez a cselekedet szintje volt. Krisztus szolgái minden nap gondosan mérlegeljék cselekedeteiket, és azzal a szándékkal szemléljék ezeket, hogy jobban megismerjék életszokásaikat. Mindennapi életük körülményeinek pontos vizsgálatakor az őket vezető indítékokat és alapelveket jobban megismerik majd. Mindenki számára, aki a keresztény jellem tökéletességét akarja elérni, szükséges, hogy tetteit naponként megvizsgálja. Sok cselekedet, amely jónak számít, alapos önvizsgálat után helytelen indítékból származónak bizonyul. Sokan dicséretet nyernek nem létező erényeikért. A szívek vizsgálója minden indítékot megvizsgál, és gyakran egyes cselekedeteket önzésből és képmutatásból eredőnek jegyez fel, amelyek pedig a legnagyobb elismerést aratták az emberek között. Ugye milyen félelmetes? Emberek elismerték, emberek jónak látták a cselekedetemet, de ha megállok és mögé tekintek, akkor meglátok egy önigazolást, meglátok egy önzést, meglátok valami tetszeni akarást, ami viszont már kizárja azt, hogy az Istennek tetszhessek. Tehát a második réteg, amire az Isten hív bennünket, hogy ne álljunk meg csupán a cselekedet szintjén. Ez is fontos. Ne felejtsük el, mert ha elfelejtjük, nem változunk meg. De nézzünk mögé a cselekedeteinknek, és tegyük fel kérdésként azt, hogy a bennem levő gondolat, a bennem levő érzelem, a bennem levő ösztönzés, indíték kedvese az Isten előtt. A római levélben, a 14. fejezetben azt olvassuk, hogy akár eszik valaki, akár nem eszik valaki, az Isten dicsőségére tegye. Mert hogy az a tény, hogy Krisztus meghalt értünk, az arra ösztönöz minket, azt akarja az Isten kimunkálni bennünk, hogy mi neki éljünk. Akár élünk, akár meghalunk, az Úréi vagyunk. És hogy mindent az Isten dicsőségére tegyünk. És amikor megállunk, és elcsöndesedünk, akkor ezt szeretnék kérni az Isten, hogy legyen bátorságunk felmérni. Legyen bátorságunk őszintén feltenni magunknak a kérdést. Tényleg azért tettem, hogy az Isten dicsőjön meg? Nem önmagam védelme, nem önmagam igazolása vezérelte az én tettemet. Nem vegyült az érzelmeim közé tetszeni akarás, hiúság, nem vegyült az érzelmeim közé háborgás, keserűség, odavágni akarás, ezernyi dolog lehet. Ezen a szinten tudatos küzdelmet kell vívnunk azért, hogy őszinték legyünk. Én egy kicsit úgy látom, hogy kevéssé vesszük komolyan az érzelmek jelentőségét a lelki életünkben. Éppen ezért kevésbé forró a Krisztus iránti szeretetünk, és kevésbé melegek az emberi kapcsolataink. Mert valahol az érzelmeknek a jelentőségét nem tudatosítjuk eléggé magunkban. Ez egy nagy téma lenne, én nem megyek most bele, egyetlen egy gondolatot hadd emeljek ki. Nem is biztos, hogy olyan egyszerű tisztában lenni a saját érzelmeinkkel. Nem is biztos, hogy olyan könnyen tudatosul bennünk, hogy milyen érzelmek húzódnak meg a lelkünk legmélyén. Péter apostol teljesen őszinte volt, amikor úgy gondolta, hogy ő Krisztusnak akar szolgálni, és Krisztushoz hűséges akar lenni, akkor is, hogyha a többiek elhagyják Krisztust. Ő nem gondolta magáról, hogy ő képmutató, hősködő. Krisztus látta azonban, hogy a szívében elrejtve olyan elemek vannak, amelyek kedvező körülmények között képesek elszakítani őt a hűségtől, képesek elszakítani őt az Istentől. Sajnos voltam már szemtanúja annak, amikor két ember beszélget, és az egyik megkérdezi a másiktól, hogy megsértődtél?
És a válasz elhangzik: nem. Megsértődött? Nem. Á, nem. Mi van akkor, hogyha én azt mondom magamnak, hogy nem, én nem sértődtem meg, és közben mégis? Szerintetek a szavaimat és a cselekedeteimet mi fogja irányítani és vezérelni? Az a gondolat, hogy egy keresztény nem sértődik meg, ezért mivel én keresztény vagyok, nem sértődtem meg, vagy az a tény, hogy a lelkem legmélyén valami nagyon mély fájdalmat élek át, és megsértődtem. Úgy gondolom, hogy költői a kérdés. Testvéreim, az érzések meghatározzák az indítékokat és a cselekedeteket. Akkor is meghatározzák, ha mi ennek nem vagyunk tudatában, sőt, akkor még inkább. Akkor is meghatározzák, ha mi megpróbáljuk elnyomni őket, ideig, óráig sikerülhet, de aztán vulkánként fog kitörni belőlünk. És mi néha nem értjük, hogy hogy lehettem ilyen keserű megnyilatkozó. Hogyan szólhattam ilyen keserűen? Hogy lehet, hogy belőlem ez jött ki? Én azt gondoltam, hogy már túl vagyok rajta. Annyi történt, hogy szépen lemerült a tudatalattiba az a dolog, és tovább hatott. Mert nem tudatosult, nem feldolgozásra került, nem elvette az Isten a szívemből, hanem elmaradt a szembesülés, a névennevezés és a gyógyulás az életemben. Az Isten ezért azt szeretné, hogyha mindig a szavak és a cselekedetek mögé néznénk, és feltennénk kérdésként, hogy milyen érzelem van bennem, milyen gondolatok vannak bennem, milyen indítékok mozgatják az én cselekedeteimet. De van egy másik szempont is. Azért is nagyon fontos ez, mert van egy rossz cselekedet, ez a végkimenet. Ezt látják a többiek. Van egy rossz cselekedet, amelyet elítélek és bánt. Nem tudom, hogy van-e köztetek olyan, aki indulatos természetű ember, és könnyen előfordul, hogy megbántja a másikat az indulatosságával. Én az vagyok. Tehát én sajnos egy olyan ember vagyok, aki rengeteg fájdalmat okoztam, főleg a hozzám közelállóknak a hirtelenségemmel, a hirtelen, haragos, indulatos magatartásommal. És az életemnek egy pontján eljutottam oda, hogy azt mondtam, hogy ez semmilyen körülmények között nem elfogadható. És hogyha jött egy helyzet, nem tanultam meg konfliktust kezelni, nem hoztam otthonról. Hagyjuk. Majd délután elmesélem, ha valakit érdekel. Eljutottam oda, hogy iszonyúan bántott, hogyha haragos, indulatos voltam. De nem tudtam a megoldást. Eljutottam oda, hogy mondjuk ráharaptam a nyelvemre a mondat közepén, és már nem mondtam végig, de ez még nem megoldás. És azt kellett felismernem, hogy végig kell gondolnom, hogy miért születik meg bennem az az indulat. Nem elég csak magát, az indulatos magatartásomat elítélnem. Ez fontos. Mert ha már ideológiát is gyártok hozzá, akkor végképp nincsen menekvésem. De ha itt megállok, akkor újra és újra azon az iszonyú fájdalmas folyamaton megyek keresztül, aminek a végén ott van a fájdalom okozása másoknak, és a lelki fájdalom amiatt, hogy fájdalmat okoztam. És arra kellett rájönnöm, hogy korábbi lépéseket kell megnéznem és végig gondolnom. És föl kellett fedeznem azt, hogy az indulatosságom mögött milyen belső érzések, gondolatok, szándékok húzódnak meg. És nagyon sokféle dolgot fedeztem fel, látszólag ugyanaz a mögött, a dolog mögött. Például felfedeztem egy félelmet. Hogy azért vagyok indulatos, mert félek valamitől. És nem az indulatosságom kezelésével tudom a szabadulást átélni, hanem a félelem kezelése hoz megoldást az indulatosságomra. Vagy egy másik helyzetben rájöttem, hogy nagyon sokszor vagyok ingerült, feszült, és feszültségből cselekszem,
amikor a tehetetlenség érzetet érzem át. Szülőknek mondom, ne akarjatok jó szülők lenni. Értsétek jól, amit mondok. Amikor valaki görcsösen jó szülő akar lenni, akkor csak szeretni nem ér rá a gyerekeit. Inkább szeressétek őket, az Isten meg majd jó szülővé formál titeket. A megfelelni akarás, az, hogy valamit el akarsz érni, hogy működjön az életben, ezernyi más helyen, feszült vagy tőle, tehetetlennek érzed magad, és a tehetetlenségedben kiadod magadból a feszültséget, és egy rossz megoldást szeretek. Mit kell kezelni? Kell kezelni az indulatosságot, de hogyan lehet kezelni érdemben? Hogyha kezelem a tehetetlenség érzetemet, azzal, hogy az Istenhez megyek, aki nem tehetetlen, azzal, hogy megalázom magam, és elfogadom a tehetetlenségemet, és rá tudom bízni magamat az Istenre. Indulatos vagyok, mert igazságtalanul bántak velem. Lehet kezelni? Ha azt próbálom meg, hogy az indulatosságomat kezeljem, semmire nem megyek. Ha azt kezdem el kezelni, ami a gyökere, hogy azért született meg bennem, mert valami igazságtalanság ért és bántja az igazságérzetemet. Rossz eszközt választottam a kifejezésre. Az igazságérzetemmel mit kezdjek? Hova menjek az igazságérzetemmel? És így tovább. Óriási jelentősége van, mert valahogy olyan ez, mintha egy rejtett, másfél-két méter mélyre elásott vezetéken keresztül menne el a végeredményig a dolog, és ha én csak a végeredményt próbálom megszüntetni, de nem ásom ki a gyökereket, nem ásom ki azokat a csatornákat, amelyek villámgyorsan szülik meg bennem a helytelen magatartást, akkor évtizedek múlhatnak el a hívő életemben, és nem jutok ötről a hatra. Mert egyre jobban fáj, egyre jobban nyomaszt, ahogyan viselkedem, de nem változik meg, mert a gyökerét nem kezeltem. Aki úgy akar gyomokat kezelni a kertjében, hogy fűnyíróval rendszeresen lenyírja, mit fog elérni? Nyár végére a disznóparéj olyan erős gyökerű lesz, hogy nem tudod kiszedni, csak esetleg nagy ásóval körülásva az egészet. A gyökereket kell érinteni. És testvéreim, van egy harmadik szint is, és erre a harmadik szintre is az előbb felolvasott idézet felhívja a figyelmet, hogy miközben megnézzük a cselekedeteket, megnézzük a cselekedet mögött meghúzódó, közvetlenül meghúzódó érzéseket, gondolatokat, szándékokat, indítékokat. Annak van egy harmadik rétege. Az pedig maga az a gondolkozásmód, az a szemléletmód, amivel élem az életemet. Milyen gondolkozásmód az, ami mellett ezek az érzelmek megszülettek? Milyen szemléletmód az, ami mellett ezek az indítékok bennem élhetnek? Én azt hiszem, hogy ez a legnehezebben megragadható, de végül a dolgoknak a legmélyén levő igazi gyökér. És föl kell tennünk azt a kérdést, hogy vajon történt-e valódi mélyreható változás a gondolkozásunkban, vagy pedig felszínen maradt a mi kereszténységünk. Mert a felszínen azt mondjuk, hogy a Biblia igazság. A felszínen azt mondjuk, hogy ez így helyes. Az a kérdés, hogy mélyebb rétegekbe behatolt-e. Megpróbálok nem dodonai beszéddel beszélni, hanem konkrét példát hozni. Szemesnek áll a világ. Ismeritek ezt a mondást? Meg tudnánk fogalmazni, hogy mit jelent ez a mondás a hétköznapokban? Szemesnek áll a világ. Próbáljátok, segítsetek nekem, mit jelent ez a mondás? Minden lehetőséget kihasználni, ami az utamba kerül. Hat ránk ez a gondolkodás? Jelen van a közgondolkozásban. Ezzel szemben a Biblia milyen elvet próbál belénk oltani? Mi a Biblia elve, ami ezzel párhuzamba állítható, és ellentétes ezzel az elvvel? Senki ne keresse azt, ami maga elő van, aztán a másik.
Senki ne keresse azt, ami a magáé, hanem azt, ami a másé. Ez a bibliai gondolkodásmód. És az a kérdés, hogy ez a felszínen ragadt meg, tehát, hogy el tudom mondani egy hozzászólásban a szombatiskolán, el tudom mondani ezt, hogy ez az elv, vagy pedig e szerint működik belül a lényem. E szerint születnek meg a gondolataim. Értitek a jelentőségét? A világunkban az az alapelv, hogy az erősek meghatározók. És hogy az erősek mellett a gyöngébbek, a kevesebb érdekérvényesítő képességgel rendelkezők kiszorulnak. Ehhez képest a római levél azt mondja, hogy a gyülekezetben ne legyen vezető az, aki akaratos, hanem az alázatosokkal vezettessetek együtt el. Melyik elv szerint működik a mi gyülekezetünk? Tudatosul ez? Nem tudom, hogy... Tehát én azt hiszem, hogy ez egy nagyon nehéz kérdés, hogy mikor tudunk szembesülni azzal a mechanizmussal, ahogyan bennünk a gondolatok mennek, és azt megvilágítani, hogy tényleg megváltozott a gondolkodásmódom. Én azt szeretném hangsúlyozni, testvéreim, hogy attól, hogy a Bibliáról kimondjuk, hogy ez az Isten beszéde is, hogy ez igazság, ettől még nem változott meg a gondolkodás módja, hanem azon keresztül változik meg, ahogyan a szívünkbe rejtjük az Isten beszédét, és ahogyan az felülírja azokat a sokszor egyáltalán nem tudatos cselekvéseinket, amelyeket magunkba szívtunk a világból. A szemesnek áll a világ, és így tovább. Rengeteg elvet lehetne összegyűjteni hétköznapi mondásokból, és a kettőt ütköztetnünk kell. És amikor ütközik, akkor tudunk döntést hozni, hogy de én e szerint szeretnék. És amikor szembesülök, hogy bennem egy más elv van, mint amit jónak tartok, és a tényleges belső mozgató rugók, a tényleges belső mechanizmus, ahogyan működiknek a gondolataim, az nem bibliai, hanem önzés szerinti, a világ folyása szerinti, akkor tudok megtérni. Akkor tudom azt mondani, hogy Istenem, ezt a réteget is neked akarom adni, hogy teljes szívből való megtérés legyen az életünkben. Ha ezt a folyamatot nem visszük végig, ha nem állunk meg, ha nem csendesedünk el, mert félünk a szembesüléstől, félünk attól, hogy meglátjuk azt, hogy valami helytelen, valami rossz az életünkben. Gondolkoztunk már azon, hogy miért félünk ettől annyira? Miért félünk attól annyira, hogy igazán szembesíthessen minket az Isten önmagunkkal? Nyilván lehet több minden oka ennek, de én valami ilyesmit találtam ezeknél, hogy félünk attól, hogy akkor nem fognak szeretni minket. Félünk attól, hogy akkor az Isten nem fog elfogadni bennünket. Félünk attól, mert úgy érezzük, hogy akkor nincsen jogunk élni. A testvéreim, az Isten pontosan tudja, hogy mi van bennünk. Amikor mi meglátunk valamit, akkor csak azt látjuk meg, amit ő már régen látott. És nem azért szeretett minket, mert, hanem annak ellenére szeretett, hogy. És szeret. És nem kellünk rosszabb helyzetbe előtt. Az egyetlen dolog, amit veszíthetünk, az az önáltatás. És az Isten szeret minket. És ezért szembenézhetünk hiányosságokkal, mert kegyelemből élő emberek lehetünk, és nem érdemek alapján élő. De azt hiszem, hogy amikor ebbe úgy belenézünk, akkor rá kell jönnünk, hogy még mindig érdemszerző gondolkodás van bennem. Még mindig ott van az, hogy én ki akarom érdemelni az Isten kegyelmét. És valahogy ezzel gyökerében kéne szakítanunk. Menjünk tovább. A következő szempont, amit szeretnék még kiemelni két igevers segítségével, az egyik a Római Levél 12. fejezetében van. A Római Levél 12. fejezet második verse. Ne szabjátok magatokat e világhoz, hanem változzatok el a ti elméteknek megújulása által, hogy megvizsgáljátok, mi az Istennek jó, kedves és tökéletes akarata. Egy következő szempont, amit az Isten kér, hogy vizsgáljuk meg a magunk életében,
hogyan állunk azzal, amit már megértettünk az Istentől? Hol tart az a folyamat, ami a megértés, a gondolkozás megújulása és végül a belső átalakulása nyomán egy megváltozott életet eredményez? Hogyan viszonyulok az Isten megértett akaratához? Fontos ez számomra? Mércévé tettem azt számomra? Szem előtt tartom-e? Vagy pedig figyelmen kívül hagytam? És még egy szempont, hogy mit vizsgáljunk meg. Korintusi második levél 13. fejezet 5. verse, ahol a következőt olvassuk. Korintusi második levél 13. fejezet 5. versében. Azt mondja Pál apostol, kísértsétek meg magatokat, azaz tegyétek próbára magatokat, ha a hitben vagytok-e. Magatokat próbáljátok meg. Avagy nem ismeritek-e magatokat, hogy a Jézus Krisztus bennetek van? Kivéve, ha méltatlanok vagytok. Tehát amire hív minket, hogy vizsgáljuk meg azt, hogy a Krisztussal milyen a kapcsolatunk. Én nem tudom, hogy ti hogyan vagytok vele, én sokszor szenvedek attól, és az egyik legnagyobb küzdelmem a mostani időben az, hogy tudok Krisztusról, de hiányzik az életemből. Mit jelent Krisztussal valóban együtt lenni, együtt járni, benne élni, az ő jelenlétében élni? Én úgy gondolom, hogy óriási veszély van abban, hogy mi tudunk róla, emlékszünk rá, de ma, most mégis hiányzik a jelenléte az életemből. De ma, most nem tettem le az ő kezébe egészen az életemet. De ma, most nem tettem le minden terhemet az ő kezébe. És van egyfajta nosztalgikus vágyakozás Krisztus után, de mégis hiányzik Krisztus az életemből. Ne elégedjünk meg azzal, hogy az ajtón kívül halljuk, hogy ő zörget és kérlel minket. Annál kevesebb, mint hogy ő ott van, jelen van, mint hogy én tényleg vele járok, mint hogy én tényleg neki átadtam az életemet. Ennél kevesebb nem elég. És az úrvacsorára való készülésben az Isten szeretné, ha ezt feltennénk kérdésként. Próbáljuk meg magunkat, nézzünk magunkba, és tegyük fel a kérdést. Jelen való-e Krisztus az én életemben? Vagy pedig tudok róla, szeretem őt, de mégsem vagyok vele kapcsolatban. Mégis hiányzik a vele való közösség, a neki való átadás. Én attól tartok, hogy mi sokszor megelégszünk a tudattal. Megelégszünk azzal, hogy van egy közben járunk a mennyben, de belenyugszunk abba, hogy nincsen ott az én életemben. Nincs ott minden dolgomban. És tudjátok, ez azért probléma, mert ma fölkelünk, dobog a szívünk, levegőt veszünk, élünk. De a valóságot János apostol úgy fogalmazta meg, akié a fiú, azé az élet. Akiben nincs meg az Isten fia, az élet nincsen abban. Magatokat próbáljátok meg, hogy a Krisztus bennetek van-e, és hogy ti a Krisztusban vagytok-e. Mert ha nem, akkor legyen bármilyen a helyzetünk, legyen bármilyen az állapotunk, életveszélyes helyzetben vagyunk. Még egy gondolatot szeretnék, illetve két gondolatot, aztán befejezem. Az egyik gondolat, hogy a lábmosás alkalma nem csak a személyes bűnöknek a megvizsgálása és rendezése, hogy az Isten megérintse minket, hanem a lábmosás alkalma különleges alkalom az egymással való viszony kérdésében is. Ahogyan a tanítványok neheztelő szívvel, keserű kedvel, egymással szembeni keserűséggel mentek be az utolsó vacsora termébe, és Jézus valami olyat tett, amikor megmosta a lábukat, ami átformálta az ő érzéseiket, az ő egymáshoz való viszonyokat, és eljuttatta őket alázatra. Az Isten a testvéri közösségre is hatni akar minden egyes úrvacsorai alkalommal ezen keresztül. Amit meg kell vizsgálnunk, én ezt egy bibliaverssel úgy fogalmaznám meg, egymás ellen még szívetekben se gondoljatok gonoszt. Mi van bennem a testvérem iránt? Hogy van?
És engedjétek meg, hogy itt megint elmondjak egy történetet, amit erről az ausztrál törzsről olvastam. Engem nagyon megrázott. Elmondták ennek a törzsnek a tagjai, a velük levő orvosnőnek, aki végigment velük Ausztrálián keresztül. Elmondták, hogy nekik nagyon furcsa az, hogy ahhoz, hogy a fehér ember kapcsolatba lépjen a másikkal, ahhoz be kell menni egy dobozba, és föl kell emelni egy kagylót, és azon keresztül felhívni. Nekik ez azért furcsa, mert ők kapcsolatban vannak egymással. És ott a könyv leírja, hogy volt egy konkrét esemény, törzsnek néhány tagja elment nem tudom én hány napi járóföldre, és egyszer csak a törzs egyik tagja megszól, és azt mondja, hogy jönnek haza, és sikeres volt a vadászatuk. És amikor megkérdezte ez a hölgy, hogy mi a titka ennek, na ez rázott meg a leginkább. Azt mondták neki, semmi nem állhat közénk. Olyan tisztán tartjuk az egymással való kapcsolatunkat, olyan tiszta az egymás iránti szeretetünk, hogy semmi nem választhat el, és ezért nem szükséges telefonvonal, hogy kommunikáljunk egymással. Értitek? Döbbenetes. Vajon az Isten mi mindent jelenthet neki, mi mindent adhatna nekünk, hogyha a szívünk igazán tisztává válna ő előtte? Mentes minden irítségtől, versengéstől, keserűségtől, nehezteléstől, vádalástól, és így tovább. Nem ezeket akarom sorolni. Egymás ellen még szívetekben se gondoljatok gonoszt. És végül egy utolsó gondolat, hogy amikor mi végeztünk az önvizsgálattal, megálltunk és a cselekedeteinket megvizsgáltuk, megálltunk és az indítékainkat megvizsgáltuk, megálltunk és hagytuk, hogy a gondolkozás módot is szemügyre vegyük, ami bennünk van. Megálltunk és gondolkoztunk, hogy mit értettünk meg az Isten akaratából. Megálltunk és gondolkoztunk azon, hogy Krisztus jelen való-e az életemben, vagy pedig hiányzik az életemből. Megálltam és gondolkoztam a testvéreimmel való kapcsolatomon, a hozzájuk való viszonyulásomon. Akkor még hátra van a legmélyebb szint. Pál apostol, amikor erről a kérdésről beszél a Korintusi első levél 4. fejezetében, akkor a következőt mondja. Rám nézve igen csekély dolog, hogy ti tőletek ítéltessem meg, vagy emberi ítéletnaptól, sőt, magam sem ítélem meg magamat, mert semmi terhelőt, semmit nem tudok magamra nézve, de nem ebben vagyok megigazolva. Aki ugyanis engem megítél, az Úr az. Ami hátra van az, hogy az Isten jelenlétében várni, csendben várakozni, és kérni, hogy maga az Isten vizsgáljon meg engem. De ez a dolog így épül egymásra. Az Isten szeretne világosságot adni, hogy megtisztítson, ehhez először arra van szükség, amit a mi kezünkbe helyezett. Nem akar erőszakkal megállítani minket, hogy a cselekedeteink mögé tekintsünk, hanem kéri, hogy magunkat vizsgáljuk meg. És amikor mi elmentünk a legvégéig, és rendeztük azt, amit megláttunk, akkor az Isten azt kéri, hogy maradj előttem, és az én szemeimmel foglak tanácsolni téged. Akkor olyan dolgokat mutathat meg az Isten, amit a saját képességünk szerint soha nem tudnánk meglátni. Vagy csak évek múlva tudnánk meglátni az áttélt tapasztalatok és tanítások nyomán. Az önvizsgálatnak a második része, amikor önként kiszolgáltatjuk magunkat az Isten jelenlétének, hogy az Isten bevilágítson és rávilágítson az életünkre, úgy, ahogyan ő akarja, ahogyan ő látja azt. Kedves testvéreim, mit veszítünk az önvizsgálat hiányában? Én úgy gondolom, hogy elveszítjük azt a
lelki állapotunkat, hogy megmentésre szoruló bűnösök vagyunk, akik kegyelemből élünk. Elveszítjük a Krisztus iránti mély ragaszkodó szeretetünket, elveszítjük az egymás iránti irgalmasságot, mert egészen másként tekint a testvérére az az ember, aki kegyelemből él, és másként az, aki önmagát igaznak tartja. És miért ne féljünk az önvizsgálattól? Ez az utolsó kérdésem. Azért, mert csak nyerünk vele. Mert nyerhetjük azt, hogy felszabadít bennünket. Az, hogy nem kell képet mutatnunk, nem kell jobbnak mutatni magunkat, mint amilyenek vagyunk. És átélhetjük, hogy az Isten befogadott minket az ő végtelen kegyelmével, és ez átalakítja az életünket. Én szívemből kívánom, hogy akik jövő héten úrvacsorát vesztek, tudjátok elvenni az Istentől a felkészülést, és a lábmosás után olyan tiszta szívvel és örömmel tudjatok megállni a szent jegyek vételére, hogy ott valóban minden a múlté legyen. Krisztusnak nem megalázó megérinteni a mi tisztátalanságunkat és elmosni. Arra vágyik, hogy ezt megtehesse, és a jegyeket úgy vehessük magunkhoz, mint akikben az tudatosul, velünk az Isten. Az életünk minden egyes napján hatalmas segítőnk van, aki kész a jobb kezünknél állni és segíteni mindenben, hogy célba érkezzünk. Az Isten ajándékozzon meg benneteket egy ilyen úrvacsorai közösséggel. Amen.